budapesti négyzetméter árak a környező fővárosokhoz képest nem drágák. Prágában dupla annyi a négyzetméter ár, Bécsben 2,5-szer annyi, és Európában is le vagyunk maradva. Benne van a kultúránkban az, hogy birtokolni, ingatlant vásárolni kell. Ez már a sikernek a szimbóluma. Nagyon sokszor a biztonsággal kötik össze a magyar emberek. Ingatlanba befektetni jó-e, avagy nem? Én mindig azt mondom, hogy téglába fektetni jó. Mindenképpen érdemes azt a célt elérni, hogy legyen egy saját tulajdonunk, egy saját ingatlanunk. De mikor? Történt egy kormányváltás, egy rendszerváltás. Ingatlanpiaci szakértőként mire számítasz, hogyan fognak alakulni az ingatlanárak Magyarországon? Tényleg szükségünk van sajátra? Vagyis bérelni, vagy venni érdemes? És ha venni, akkor mikor? A Karizma Podcast mai fókusz témája az ingatlan lesz. És a témában a vendégem Movik Gabriella, ingatlanpiaci szakértő, aki 21 éve foglalkozik ingatlanokkal, és 11 éve építi a saját ingatlan irodáját Ingatlan Coach néven. És mielőtt elkezdjük a beszélgetést, elárulom, hogy a minket követők 63,3%-a még nincs feliratkozva a YouTube csatornánkra. Ha értékesnek találod a munkánkat, és rákattintasz a feliratkozásra, akkor egy fontos visszajelzést tudsz adni számunkra, hogy értékes az, amit csinálunk, és számítasz a jövőben is a tartalmainkra. Köszönöm szépen a Karizma Podcast teljes csapata nevében. Gabi, a 2017-es TED előadásodban már elmondtad, hogy mi magyarok sok szempontból különlegesek vagyunk, például amiatt is, mert 91% a saját ingatlannal rendelkezők aránya. Azóta eltelt néhány év, mi a helyzet most? Még mindig ennyire ragaszkodunk ahhoz, hogy saját ingatlanunk legyen? Igen, ez nem változott, és érdekes, hogy a magyar embereknek a viszonya az ingatlanhoz, ahhoz, hogy birtokoljunk, ez mennyire különleges, és igen, még Európában kb. Így 58% a saját tulajdonokkal rendelkezők száma, Magyarországon ez most már 92%. Szóval akkor 1%-kal még tovább emelkedett. Hát a mostani statisztikák ezt mondják, így van. 21 éve foglalkozol ingatlanokkal. Mit látsz a piacon, hogy tényleg ennyire fontos ahhoz, hogy valaki boldog legyen, hogy legyen saját ingatlan? Ez tényleg egy előfeltétel? Hát ennek nálunk kultúrája van, benne van a kultúránkban az, hogy birtokolni, ingatlant vásárolni kell. Ez már a sikernek a szimbóluma. Nagyon sokszor a biztonsággal kötik össze a magyar emberek, hogy akkor vagyunk biztonságban, hogyha a saját ingatlanunkban lakunk, vagy akkor vagyunk biztonságban, ha téglát vásárolunk, akkor lettünk úgymond valakik, vagy akkor tettünk le valamit az asztalra, ha meg tudtunk venni egy saját ingatlant. És egyébként biztos vagyok benne, hogy van olyan eset, amikor nem érdemes vásárolni, hanem elég csak bérelni. Mik lehetnek azok a szituációk, amikor érdemesebb inkább bérelni egy ingatlant? Törekszem is úgymond mindig az ügyfeleimnek jelezni, hogy mi a fontos. Az, hogy birtokoljunk, hogy ingatlant vásároljunk, vagy az, hogy abba is lakjunk. Mert a lakhatás és a birtoklás nem feltétlenül kell ugyanaz legyen. Nagyon sokszor nem vagyunk ott még az életünkben, hogy megvásároljuk egy prémium környéken lévő lakást, mert nem vagyunk még gazdaságilag erre felkészülve, nem úgy áll a félretett pénz, vagy nem vagyunk még erre megérve, de oda szeretnénk költözni a prémium lokációba. Na most akkor elmehetünk egy albérletbe, és veszünk egy kevésbé népszerű vidéki városba egy kisebb téglát, és akkor van igazából saját tulajdonunk is, illetve olyan helyen élhetünk, amit szeretnénk. És hogy ilyen hibrid megoldásokban érdemes gondolkodni ahhoz, hogy rugalmasak legyünk, és ahhoz, hogy így úgymond rugalmasabb legyen az életünk, és akár a későbbiekben sikeresebbek lehessünk. Eljöhet az az idő, amikor szerinted a magyar ember nem akar már ennyire ragaszkodni ahhoz, hogy saját ingatlana legyen, és akár egy életet le fogunk élni anélkül, hogy legyen saját lakásunk, házunk?
Igen, nyugaton ez nagyon elterjedt, és nem is értik azt, hogy miért kell valakinek 25 évre hitelt felvennie, és gúzsba kösse magát, még fiatalon ahhoz, hogy legyen mondjuk egy panellakása, és beköltözik, és 25 éven keresztül mondjuk nem megy el felhőtlenül nyaralni, vagy világot látni, mert ki kell fizetni a törlesztő részletet. Vagy hát nagyon sokszor ugye élethelyzeteket kötünk hozzá, hogy majd elveszlek, hogyha tudunk venni egy lakást, vagy akkor jön a gyerek, hogyha nagyobba tudunk menni, és hogy nagyon sok mindent úgymond feláldoznak azért, hogy a saját ingatlanukat meg tudják vásárolni, és majd be tudjanak költözni a magyar emberek. Na most nyugaton simán elél valaki egész életeket úgymond albérletbe, és ezzel nincsen probléma, hisz bármikor ugye mobilis tud lenni, és neki tehát sokaknak az élethelyzetéhez kényelmesebb egy albérlet. Oké, tehát legyünk őszinték, ugye az albérletnek, a bérlésnek is van jó sok előnye. Mikor érdemes ingatlant vásárolni? Mit tapasztalsz? Mit szoktál tanácsolni az ügyfeleidnek? Én azt gondolom, hogy vannak ilyen általános trendek, általános statisztikák, és igen, ha azt kellene mondjam, hogy ingatlanba befektetni jó-e, avagy nem, én mindig azt mondom, hogy téglába fektetni jó. Mindenképpen érdemes azt a célt elérni, hogy legyen egy saját tulajdonunk, egy saját ingatlanunk. De mikor? És hogy a kérdés az, hogy ki hol áll az életében, és hogy kinek milyen az élethelyzete. Akkor, hogyha a vállalkozásodnak pénzre van szüksége, akkor ne tedd bele a saját pénzed egy ingatlanba, mert az még ha ki is adod, nem hoz annyi pénzt, mint a saját vállalkozásod, a saját jövőd. Hogyha a tanulmányaidat kell kifizetned, VS veszel egy kis garzonlakást, akkor inkább a tanulmányaidat fizesd, és majd megveszed később. Tehát, hogy én mindig az élethelyzethez gondolnám át az ingatlan vásárlást, és ezt is tanácsolom mindenkinek, hogy azt gondolja át, hogy ő milyen helyzetben van, mert akkor van a legjobb, a megérett idő az ingatlan vásárlásra, mikor az ügyfél megérett rá, mind anyagilag, mind fejben. Azt szokták mondani, hogyha albérletben laksz és fizeted a bérleti díjat, akkor sokkal több értelme van annak, hogy ne a főbérlőnek fizesd azt a bérleti díjat, hanem inkább próbálj venni egy ingatlant, és a hiteledet törleszd azzal a bérleti díjjal. Mit gondolsz erről a városi legendáról? Ez nagyon sok esetben igaz, és nem is legenda, mert tényleg abban az esetben, ha mondjuk otthon van csomó pénzed, vagy olyan helyzetben vagy, hogy nem akarsz holnap után felmondani, nem akarsz jövőre elköltözni az országból, van egy stabil kapcsolatod, egy 5 éves, 10 éves terved, ahhoz igazítsd akkor az ingatlan vásárlásodat is. Vehetsz nyugodtan egy ingatlant most, és fizeted inkább a banknak a törlesztő részletet, hisz a banknak a pénzét használni, az én azt gondolom, hogy jó ötlet. Nagyon sokan félnek Magyarországon a hiteltől, de nagyon sokban segíthet, tehát ebben is rugalmasnak kell lennünk. Viszont abban a helyzetben, hogyha nagyon kimaxoljuk magunkat, hogy tudjuk-e fizetni a banki törlesztő részletet, viszont tudjuk fizetni a bérleti díjat, ha nem, akkor hazaköltözünk, akkor még mindig mobilisabbak vagyunk. Tehát ha nagyon kicentizzük magunkat, akkor ne vegyünk fel banki hitelt, és fizessük a saját ingatlanunkat, gondolja a saját ingatlannak, mert nem a saját ingatlana, hanem nem főbérlőhöz fog költözni, hanem a bank tulajdonába, hisz az a bank tulajdona egészen addig, ameddig mi nem fizetjük vissza a hitelt. 2026-ot írjuk, áprilisát, túl vagyunk a választásokon, ugye történt egy kormányváltás, egy rendszerváltás, és az a kérdésem, hogy te ingatlanpiaci szakértőként mire számítasz, hogyan fognak alakulni az ingatlanárak Magyarországon? Nálam sokkal okosabb emberek is szerintem gondolkoznának, hogy erre most egy pár nappal választások után mit tudnának mondani. Én azt látom, hogy minden változás az ingatlan piacot befolyásolja, és minden változás amúgy érzékelhető az ingatlanpiacon, most sokkal jobb a kedv, a befektetési kedv, legalább
hogy nem bizonytalanok az emberek, hogy mi lesz, hisz a választások előtt éreztünk egy ilyen kis megtorpanás, hogy most vajon ez lesz, vagy az lesz, és akkor lelassul az egész ingatlanpiac. Tehát 1-1,5 hónappal a választások előtt itt már alig volt tranzakció, mert az emberek nem tudták eldönteni, hogy most mi lesz. Legalább most már tudjuk, hogy mi van, és a mostani helyzetből pedig kiindulva jobb a kedv, az embereknek a befektetési vágya, az embereknek a változás iránti vágya. Így úgy gondolom, hogy ez mindenképpen eléri majd az ingatlanpiacot. Jelen pillanatban ugye a tavalyi évben 21%-kal magasabbak lettek az ingatlanárak, mint az előtti évben. Így nagyon felmentek az ingatlanárak. Most szerintem a lassulás az elkezdődött már ugye a választás előtt, most nagyon nagy a kínálat, ezt most be fogja ugye a kereslet érni, nagyobbak akár a választási lehetőségek, egy kicsit nagyobb az alku, mint tavaly ilyenkor, és előbb-utóbb nyilván majd feljebb is fognak menni az árak, de most egyenlőre behozza a kereslet a kínálatot. Régóta hallani azt, hogy Budapest egyre drágább főváros, egyre magasabbak az ingatlan árak, de a kérdésem az, hogy mennyire drága most szerinted Budapest, és hogyha megnézzük a környező fővárosokat, vagy akár más uniós fővárosokat, akkor mit tapasztalunk? Nagyon szeretem ezeket a kijelentéseket aláhúzva, nagyba kiírva, hogy igen, Budapest, ugye, mennyire drága, de mihez képest? A környező országokhoz képest, a budapesti négyzetméterárak, vagy a környező fővárosokhoz képest nem drágák. Tehát Prágában dupla annyi a négyzetméterár, Bécsben 2,5-szer annyi, mint Budapesten, és Európában is le vagyunk maradva, talán Románia az, akit most elhagytunk nem régen, de az európai fővárosokhoz képest a budapesti árak nem magasak. Amihez képest magasak, az az átlagjövedelem. És hogy így nézve magasak. A mostani négyzetméter ár Budapesten körülbelül az idei évben, az a használt lakóingatlanokra ilyen 1,5 millió forint lett, az új építésűekre körülbelül 1,7, és vidéken is egy 800-900 ezer forintos négyzetméter árral számolhatunk jelen pillanatban. Amikor ingatlanárakról beszélünk, akkor sokszor csak Budapestre gondolunk, de örülök, hogy behoztad a vidéket is. Budapest után melyik a második legdrágább városunk? Vidéken mi a helyzet az árakkal? Vidéken is ugye egyre közkedveltebbek a befektetések, a 3%-os hitel nagyon felvitte a magyarok vásárlási kedvét vidéken is, hisz ott ugye 1,5 millió forint négyzetméter ár alatt nagyon jó ingatlanokat találtak maguknak, vagy második otthonnak, vagy befektetésnek, szuperül tudtak ott vásárolni. Ezért tényleg vannak olyan nagy egyetemi városok, amik kiemelkedően fel is mentek ott a négyzetméter árak, mint például Szeged, Debrecen, Pécs, ahol ugye nem csak egyetemek vannak, hanem kulturális élet, illetve sokan szeretik. Az ingatlanokkal kapcsolatban nagyon izgalmas téma az ingatlan befektetés. És ugye ezt a piacot is nagyon jól látod, sok emberrel dolgozol együtt. Ha valaki ma szeretne ingatlanba befektetni, akkor alapvetően milyen módok állnak a rendelkezésére, hogyan induljon el? Sok befektetési lehetőség van az ingatlanpiacon is. Vannak olyanok, sőt, a magyaroknak úgy látom, hogy 10-ből 7 ember megpróbálja legalább egyszer az életébe azt, hogy vesz egy kis lakást, felújítja, és akkor el akarja adni. És egyszer-kétszer ez így átmegy az ilyen kreatív, felújító, kedvel rendelkező átlagembereknek. Egy-kettőt megcsinálnak, valamilyen haszonnal kilépnek belőle, de hogy annyi energiával, munkával jár, hogy csak a kicsi százalékuk lesz az, aki ezt megpörgeti, és ugye ebből fog élni. Ezek a kis befektetések elmehetnek azon, hogy saját magunkból indulunk ki, nem befektetői gondolkodással veszünk egy ingatlant, nem befektetői gondolkodással újítjuk fel, és a felújítottnak is ugye olyan széles a spektruma, és fel lehet újítani valamit mondjuk 10 millióból és 100 millióból is. Na most, ha 100 milliót költöttünk rá, akkor nem biztos, hogy a vevő azt
azt már megfizeti, úgyhogy tényleg ennek nagyon-nagyon sok buktatója van, de ezt mindenképpen érdemes egy szakemberrel csinálni, aki már sokat pörgetett ki. Ezt flippelésnek hívják amúgy Amerikában, és hogy az egyik kedvenc ügyfélköröm az flippeléssel foglalkozik, és igen, ebből is lehet amúgy pénzt keresni az ingatlanpiacon, csak kell hozzá megfelelő szaktudás, jól vásárolni, annyit rákölteni, amennyiért megveszik majd, és még megmarad a haszon, tehát vigyázni kell a felújítással, azzal, hogy mennyit költünk a felújításra, és jól kell eladni. Mondasz egy konkrét példát, hogy mennyit lehet megvenni egy ilyen lepattant ingatlan, mennyit érdemes rákölteni, és mennyi hasznot lehet ezen realizálni? Van egy nagyon kedves ügyfelem, aki nem régen adatott el velem egy 1,5 szobás lakást, és arra gondolt, hogy amúgy is ebben az iparban dolgozik, hogy ingatlanokat újítanak fel, bár ő gépészettel foglalkozik, és inkább egy kicsi tőkét felszabadítana, venne egy kis lakást, felújítaná és eladná. Na most itt a bukta az volt, hogy az én drága ügyfelem egy nagyon igényes ember, és úgy újította fel, mintha magának újítaná fel. Na most a 8. kerületi kereslet, aki meg szeretné fizetni, ezt nem tudta megfizetni azt, hogy fa termóüvegezés legyen, az, hogy a prémium parketta legyen, az, hogy a prémium cirkó legyen betéve, a legjobb klíma, mert nem volt igény rá abban a kerületben. Na most ezt magánemberként nem annyira lehet előre megfontolni, tehát azért kell mindenképpen egy ingatlanossal szerintem konzultálni már az elején, hogy mennyi az, amit rá lehet költeni. Tehát általában a flippelők azok úgy újítanak fel, hogy átlag felújítást csinálnak, nem prémiumot, nem is a legrosszabbat, de attól is függ, hogy milyen kerület mit kíván meg. Tehát akkor mindenképpen kell nézni a kerületet is, hogy hol vagyunk, hogy ott mi a mérce, ott mi az átlag, és azt belőni. És hogyha a számokat mondasz, Gabi, legalább arányokat, ez nagyon sokat segítene a hallgatóinknak, hogy megveszek X-ért egy ingatlant, akkor mennyit érdemes ráköltenem, és mennyivel drágábban tudom eladni. Tehát mennyire érdemes ezzel foglalkozni egyáltalán valakinek, aki most hallgat minket? Abban az esetben, hogyha mondjuk 10-20% nincs egy lakás felújítása után haszonba, nem érdemes vele foglalkoznod, mert nagyon sok idő, pénz és energia. Ha valaki hobbiból csinálja, mert tényleg van ilyen, és van, aki a kreativitását éli ki ebben, hogy látom, hogy lehet felújítani, én is csináltam ilyet, hogy látom, hogy lehet felújítani, és akkor felújítatom, de nincs meg hozzá jó burkoló, a vizes, a villanyos, nincs meg hozzá egy olyan tím, akit így össze tudok fogni, és tényleg hamar megcsinálom, akkor nagyon-nagyon sok energia mehet el arra, hogy a megfelelő festőt találjam, a megfelelő szakembert találjam mindenhez, és mindezek után még ugye a vevőt is meg kell találni. Tehát ha 20% alatt van a haszon, akkor azért el kell gondolkodni, hogy ez nem nekem való. Ez azt jelenti, hogy mondjuk, ha veszek egy kislakást. A kislakás az már Budapesten egy 30 milliónál kezdődik. 30 millió alatt már föld felett az ember nem talál, mert ugye vannak azok a kis szuterének, amit szintén meg lehet vásárolni 30 millió alatt, de vegyünk egy átlagos garzon lakást, amit Pest, Buda átlag, stúdió lakása, az mondjuk egy 45-50 millió forint. Na most, hogy ha megveszed felújítandóként, megveszem 30 akkor millióért. Mondjuk ha 30, ha jól veszed, igen, ugye akkor legalább a piaci ár alatt veszed 5-10%-kal, akkor már ott 5-10%-od megvan, ráteszed ugye az értéknövelést, hogy felújítod, és ott is legalább még 10%, és árában vagy jó árban eladod, jól találsz vevőt, akkor az ott a 20. Így jön ki körülbelül. Tehát, hogyha mondjuk egy 44 milliós lakást megveszel 40-ért, ráköltesz 10 milliót, 50-ben van neked, és legalább ugye érdemes 60-ért eladnod ahhoz, hogy így jól járj. És akkor van meg rajta egy 10 millió, ami egyébként 25%, az még egész jól kiszámít. És még ugye akkor is fontos, hogy ez mennyi idő alatt sikerült, mert ha közben felment az ára, akkor már nem 40-ért vetted, hanem
hanem akár többért. Ez volt a flipping, amit elmeséltél. Ezen kívül milyen más lehetősége van még annak, aki ingatlanba szeretne fektetni? Ugye vannak azok a tudatos vásárlók, akik mondjuk olvasták Kiyosaki könyvét, vagy utána néztek annak, hogy így hosszú távon miben lehet még befektetni az ingatlanpiacon, és 10% önerőhöz 90% hitelt hozzá tesznek, vesznek egy lakást, általában 1-2 szobásokat javaslok, mert azt lehet könnyen kiadni albérletbe, és kiadják albérletbe, és kb. A bérlő fizeti a hitelüket. Talán még egy picit hozzáraknak, de nem abban laknak, hanem az úgy ketyeg. Ők gyűjtenek újra 10% önerőt, és megint felvesznek még egy kis lakásra, és ők azok, akik miatt nyílik szét egy icipicit az olló, hisz Amerikában is nagyon sokan vannak úgy, hogy mondjuk egy embernek 10 lakása van, és 9 lakik albérletbe. Tehát, hogy ezért is van az, hogy felé tartunk, hogy sokszor a saját tulajdon az úgy is nézhet ki, hogy egy ember birtokol 10 lakást, és 9 lakik albérletbe. Itt az albérleti díjaknál mik a határok? Van-e valami olyan, ami fölött már sokkal inkább többen vásárolnak ingatlant, és mi az érték, aminél még inkább kivesznek egy lakást bérletnek? A budapesti piacon azt látjuk, hogy 250 000 forint jelen pillanatban az a limit, ami alatt nagyon könnyen találunk bérlőt, viszont a 250 000 forint feletti bérlők azok így megcsappantak a piacon. Azt hiszem, hogy azért is, illetve számok is alátámasztják, mert ugye a tavalyi évben ez a 3%-os hitel bevezetése, ugye nagyon sok bérlőt elvett a piacról, hisz ha valaki ki tud fizetni 250 000 forintnál többet bérleti díjgyanánt, az már élt azzal a lehetőséggel, hogy felvesz egy 3%-os hitelt, és inkább a hitel törlesztését fizeti, hisz az 50 millió forintnak 250 000 forint volt a törlesztő részlete. Itt többször említetted már a lakáshitelt, jelzáloghitelt, és emlékszem, hogy amikor életemben először hitelt vettem föl, akkor szinte remegő kézzel írtam alá a hitelszerződést, mert az én családomban bevallom, hogy az volt a bevett gyakorlat, hit, hogy a hiteled van, akkor biztos majd jön a bank, és elveszi, és tönkre fogsz menni, a hitel az ördögtől való, és hála Istennek sikerült felvennem a hitelt, sőt, már vissza is fizettem, úgyhogy rácáfoltam erre a legendára, erre a mítoszra, és utána olvastam később, hogy létezik jó hitel és rossz hitel. Segíts nekünk ezt megvilágítani, hogy mi a különbség a kettő között, mikor jó egy hitel, és mikor rossz. Azt gondolom, hogy hitelt felvenni az privilégium. Hogyha valaki megfelel az elvárásoknak, a hitelintézet elvárásainak, és fel tud venni hitelt, és ezzel él, akkor az egy előny ebben az életben, ebben a világban. Hisz más pénzét tudja használni, és ebből neki is haszna lehet. Na most az, hogy mikor vesszük fel ezt a hitelt, hogy meg vagyunk-e rá érve, ki tudjuk-e fizetni akár bármikor, az egy jó hitel lehet, illetve meg kell nézni mindig személyre szabottan, hogy neki mi a jó hitel. Vannak ugye bankfüggetlen hiteltanácsadók, én mindig hozzájuk törekszem az ügyfeleinket csatornázni, mert nem mindegy, hogy milyen ügyfélnek milyen bank ad jobb hitelt. Tehát van, aki jobban szereti a diplomásokat, van, aki a családokat, vagy van, aki a pótfedezetet. Tehát, hogyha nekem nincs pótfedezetem, akkor lehet, hogy az egyik bank az kevesebbet ad, vagy rosszabb hitelt ad, mint a másik. Van, aki az egyéni vállalkozókat szereti jobban, például én egyéni vállalkozó vagyok, tudom, hogy melyik bank kedvez nekem, van olyan bank, amelyik pedig elutasít. Így azt gondolom, hogy ez is személyre szabott. Hogyha valaki hitelt szeretne felvenni, akkor csak azt szeretném neki javasolni, hogy ne az ő általa kedvelt bankba menjen be, és vegye fel rögtön úgy, hogy a többit nem vizsgálta meg a hitelt, hanem mindenképpen járjon utána. A bankfüggetlen tanácsadó is egy nagyon-nagyon jó opció lehet, hisz ő az egész palettával rendelkezik, és meg tudja nézni, hogy az adott ügyfélnek mi a legjobb választás. Van olyan, aki euróban kapja a fizetését, és van olyan, aki pedig forintban, és a szerződése miatt egy másik hitel lehet jó neki. Így azt javaslom tényleg, hogy vizsgáljuk meg a hitelfeltételeket, vizsgáljuk meg a hitel lehetőségeinket, és utána válasszunk.
És semmiképpen ne féljünk a hiteltől, ugye? Abszolút ne. De tényleg annyi olyan kis ügyfelem van, hogy kedvesek, és akkor melyiket választhatod? Nem mondom most a nevét, mert nyilván nem akarok se ellen reklámot csinálni, se reklámot, de hogy jaj, hát ott bankol az egész család már évtizedek óta, úgyhogy én onnan kapom a fizetésemet, és arra én ott szeretnék hitelt felvenni. De nem tudja, hogy közben az a legdrágább, és hogy minden tranzakciónak dupla olyan díja van, mint mondjuk egy másik banknál, csak neki tetszik a logó, kedves az ügyintéző, ismeri régebbről, mert gyerekkorában együtt fociztak, vagy ki tudja, és hogy így hitelt felvenni nagyon veszélyes. Amikor valaki ingatlanba akar fektetni, mi az, amire érdemes még figyelnie? Ugye, mint említettem, van a flippelős befektető, van olyan befektető, aki nagyon tudatos célkitűzéssel, 10% hitellel, 90% önerővel vásárol ingatlanokat, kiadja albérletbe, és a későbbiekben akár ebből él. Majd van az a befektető, aki a környékbe, a régióba fektet be. Például a 8. kerület legrosszabb utcájában megvesz valamit, és tudja, hogy azt az utcát biztos, hogy nem lesz rosszabb, az már csak jobb lehet, és hogy felújítják, mert századfordulós épületek vannak, akár műemlék jellegű épületek is, és hogy akkor, ha egy ilyen épületet felújítanak, vagy a hosszú évek folyamán mondjuk majd felmegy a nívója ennek az utcának, a kerületnek, akkor biztos, hogy az unokáinak, a gyerekeinek nem lesz gondja, úgymond, mert nagyon nagyot fognak ugrani a négyzetméter árak. Gabita, amikor belépsz egy ingatlanba, akkor mik azok a dolgok, amiket megnézel? Mesélj nekünk a kulisszatitkokról. Hát a kulisszatitok az, hogy én 21 éve több ezer ingatlanba jártam. Több mint 2200 áralkuban volt részem, és úgy gondolom, hogy már úgy kéne tekintsek az ingatlanokra, mint számokra, négyzetméterekre, négyzetméter árakra, de amikor belépek egy ingatlanba, egy dolog vezérel, hogy milyen érzés ott lenni. És tudom, hogy nem ezt vártad tőlem, hanem hasonló dolgokat, hogy lokáció. Nem, az én érzéseim vagy érzeteimet nem tudom kizárni, amikor belépek egy ingatlanba, valahogy így mindent egyszerre figyelek. A lokáció, a ház, az emelet, az érzet, hogy mi ebben a jó, ebben az ingatlanban, mit lehet kiemelni, mik a kihívások mondjuk egy eladás tekintetében, de én azt gondolom, hogy nincsen tökéletes ingatlan, vagy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon ritka. Azt pedig egy perc alatt elviszik, na a tökéletes ingatlanos lehet, hogy nem is kell akár, bár ott is kell az ár maximalizálásához, de hogy minden ingatlan lehet tökéletes valakinek, és mikor belépek egy ingatlanba, a kulisszatitkok akkor az, hogy elképzelni azt törekszem, hogy ki fog itt élni, vagy hogy ki az, aki ide úgy jönne, hogy ez neki a tökéletes. És inkább azon ilyen profilozó leszek rögtön, hogy vajon ki az, akinek ez az álom ingatlana lehet. 21 év alatt te már mindent észreveszel, mindent meglátsz. Mik azok a dolgok, amiket az emberek többsége nem vesz észre, vagy nem gondolja arról, hogy az is fontos lehetne? Bár így lenné, hogy mindent meglátok. De mindent nem is, de azért van jó nagy tapasztalatom, igen. Nyilván egy vizesedés, ez már így annyira nem fog ki rajtam, ahogy bemegyek, rögtön érzem, hogyha egy lakás vizesedik, vagy nyilván a gépészetbe bekérdezek kettőt, már látom, hogy a felújításnál hol röpködhetnek el komoly milliók, vagy hogy mondjuk egy kémény bélelve van-e, avagy nem, egy földszintre, ha kéményt bélelni kell felfele, egy cirkó miatt, az is több millió lehet akár. Látom, hogy itt a háznak lehet, hogy célbefizetésre van szüksége. Ez is mondjuk tényleg tényező lehet, de amit nem szoktak megkérdezni az emberek, és szerintem érdemes lenne, az a lakásoknál a ház állapota, tehát hogy a közös képviselővel szerintem mindenképpen érdemes beszélni, hogy mennyi pénze van a háznak, kik laknak a házban, megtakarítások, illetve hogy lesz-e célbefizetés, mert az szokott tényleg nagy meglepetést okozni, illetve még az sem olyan nagy probléma, mint a tulajdoni lap.
hisz téglát veszünk, de a földhivatalból a tulajdoni lap az, amit mi igazából a négyzetméter, amit megveszünk, tehát mi ott leszünk rajta, mint tulajdonosok, egy darab papíron, és hogy azt vesszük meg. Így van. Tehát ott kell megnézni, hogy az ingatlan per teher, igénymentese, van-e valami, esetleg valakinek egy elővásárlási jogról, tehát hogy van-e esetleg műemlékvédelemnek elővásárlási joga az önkormányzatnak, államnak, tehát mindenképpen a jog az, amit nem lát az ember, amikor belép az ingatlanba, és érdemes. Tehát a papíroz, az adminisztráció, mint a közös képviselő részéről, a költségei a háznak, a közös költség, hogy mit tartalmaz, illetve a tulajdonlapot le kell kérni mindenképpen, az ügyvédünknek elküldeni értelmezésre, kikérni az alapító okiratot, hogy pontosan tudjuk, hogy mi az, amit veszünk, hisz a tulajdonlapot vesszük meg. Sajnos jártak úgy ügyfeleim, hogy úgymond fiatal építésű ház, bár már 10-15 éve megvan, és sajnos még nem volt albetétesítve az ingatlan, amit meg kívántak vásárolni, és az ügyvédjük azt mondta, hogy oké, nem optimális, szuboptimális, de megvették, és még mindig nem tudjuk eladni utána, hisz egy nem albetétesített ingatlant, ez azt jelenti, hogy egy óriási tulajdoni lapon rajta vagytok egy, 200-an. Tehát, hogy ez a jog miatt ez annyira sokat levon az értékéből, vagy 20-30%-ot biztosan, illetve megszűri a vevői kört, mert 10 emberből 9,9 nem megy ebbe bele. Mert én nem akar kockáztatni, ha ilyen sok pénzt kiad érte. Így van. És egy befektető részéről meg lehet kihívás, hisz ha utána érdeklődik, és tudja, hogy ez nem sokára megtörténik, vagy bemegy a földhivatalba, kikéri a papírokat, beszél a jogásszal, rásegít, akkor ez lehet egy szuper jó belépés, de magánembernek, aki a saját egyetlen vagyonát törekszik beletenni valamibe, egy ilyen rizikós lépés semmilyen esetben sem javaslok. A beszélgetés elején említettem, hogy ugye mi magyarok ragaszkodunk a saját ingatlanhoz, és szerintem van egy másik sztereotípia is, van egy másik jelenség is, hogy szerintem a magyarok többsége valamiért nem szeret ingatlan közvetítővel dolgozni. És én azért hívtalak téged, Gabi, mert veled jó tapasztalatom van, tudom, hogy szívvel, lélekkel támogatod az ügyfeleidet, de segíts már ismersz ezt... is ügyfelemet? Még az is lehet. Segíts már ezt megérteni, hogy miért van az, hogy nagyon sokan egyszerűen nem kérnek az ingatlanos segítségéből? Ez sajnos így alakult Magyarországon, vagy van egy ilyen óriási sztereotípia az ingatlanosokkal szemben, mint a politikusokkal szemben, és azt hiszem, hogy volt egy ilyen statisztika is, hogy az ingatlanosokat csak a politikusokat nem kedvelik jobban, mint az ingatlanosokat, tehát kb. Utánuk jövünk, de nem vagyunk valami közkedveltek. Ez attól is van, mert úgymond, amikor 21 éve én elkezdtem, akkor még nem tudták, hogy mi az ingatlan közvetítés. Majd olyan sok mindenki ilyen tiszavirág életűen belevágott az ingatlan közvetítésbe úgy, ahogy ő gondolta, hogy így már tehát, hogy az ismerőseimnek a nagyon nagy része legalább pár hónapot volt már ingatlanos. Ugye nem tudom, neked is biztos a családba, a körödbe voltak így, akik mondjuk így pályakezdők, vagy gyors pénz, vagy nem tudom mihez kezdjek. Végül is ehhez nem kellett annak idején ugye végzettség, semmilyen komoly végzettség, és hogy én ezt hiányolom Magyarországról, hogy nem kell egy komoly iskola ahhoz, hogy mondjuk ingatlan közvetítő legyen valaki, pedig egy jó ingatlan közvetítő jogi, gazdasági ismeretekkel biztos, hogy kell rendelkezzen, nyilván a műszaki sem elenyésző. Tehát, hogy kellenek olyan ismeretek ahhoz, hogy ingatlan közvetítő legyél, ami miatt sikeresebb vagy, mint bármelyik másik. Azt gondolom, hogy sok olyan ingatlan közvetítő van, aki nem ad hozzá mondjuk értéket. De a jó hírem az, hogy most jelen pillanatban Magyarországon nagyon sok jó ingatlan közvetítő van. És igen, el lehet menni egy
olyan fodrászhoz, aki most nyitotta ki a kis üzletét, és lehet, hogy nem lesz jó a frizura, meg el lehet menni egy mesterfodrászhoz is, mondjuk egy jó lokációval, egy hosszú múlttal rendelkező céghez, és biztos, hogy jó lesz a frizura. Vagy le lehet vágni otthon is a hajat, de hogy van különbség. És én azt gondolom, hogy a saját, általában a magyar embereknek a legnagyobb vagyona az az ingatlana, és ezzel nem érdemes játszani, hogy adom el a legjobb vagyonomat, a legnagyobb vagyonomat, hogy az ingatlan közvetítőn spórolnak. Ezt nem is értem, hogy miért, hisz egy jó ingatlan közvetítő maximalizálja nekik a kialkudott vételárat, hogy a legjobb árat kapják meg a jelenlegi piacon, nem beszélve arról, hogy felkészíti a tulajdonost, az ingatlant, felkészíti a vevőt arra, hogy milyen ingatlanba látogat, és hozzáadott értéket ad, és tényleg egy ingatlanos által eladott ingatlant, hogyha az ingatlanos jól csinálja, drágában lehet eladni, mint hogyha egy magánszemély piacra teszi, honnan tudja, hogy ez jó ára, honnan tudja, hogy a végén jó tehát hogy jó lett-e a frizura. Tehát kísérletezni lehet, de tényleg a legnagyobb vagyonunkkal. Említetted, hogy kezdetben bárki lehetett ingatlanos, sőt, ha jól tudom, még most is. Mire számít az, hogy és végzés mindenképpen kell hozzá. Mire számít az, hogyan fog alakulni ez a szakma, és hogyan változhat ennek a megítélése Magyarországon? Én azt gondolom, hogy most az újabb generáció is, illetve az egyre jobban felkészült ingatlanosok egyszerűen kiszorítják az ilyen tiszta virágéletű ingatlanosokat a piacról, és tényleg nem lehet út a hideghívás, hogy az ingatlan közvetítők zaklatják a telefonon az ügyfeleket, hogy válasz engem, hanem ehhez más kell. Tehát kell egy ajánlói kör, kell más technikák ahhoz, hogy te ügyfélszerzésben gondolkodj, nem hideghívni kell. Tehát ez a hideghívás is szerintem annyira elvitte Magyarországon az ingatlan közvetítés megítélését, még akkor is, hogyha tudom, hogy mikor az ingatlanos hívja az ügyfelet, sokszor tényleg van rá ügyfele, és mondja, hogy van rá ügyfelem, és a tulajdonos azt mondja, hogy nem, de hát drágában el tudom adni, mint ön, és a tulajdonos még mindig nem, mint a hitelhez, hogy nem is ad neki esélyt, pedig tényleg drágában el tudná adni, hisz az ügyfél ott van. Nagyon sokszor van olyan, hogy az ügyfél minket talál meg, hisz neki sokkal kényelmesebb, hogyha mi körbevezetjük az ingatlan piacon a szaktudásunkat hozzárakva, és nem fog találkozni a tulajdonosnak a hirdetésével, és lemarad egy olyan potenciális ügyfélről, aki lehet, hogy a maximumot fizette volna az ő ingatlanáért, hanem eladja okosba a szomszédnak mondjuk 5%-os alkuval, de az 5% az milliókat jelenthet. Egyébként most beugrik nekem is, hogy én is hirdettem már az ingatlan.com-on, ugye most kicsit reklámozunk, de ugye az a legnagyobb portál, és én magam is beírtam a hirdetésbe, hogy ezúttal nem kérem ingatlan közvetítő segítségét, és mihelyt kiment a hirdetés, ugyanemlékszem még aznap hívtak 17-en. És meg is kérdeztem többeket, hogy de hölgyem, mondom, miért hív fel, hogyha én beleírtam? Ja, ezt mindenki odaírja. Tehát ezek a hideghívások, ezek nagyon nem tesznek jót szerintem ennek a szakmának. Igen, sajnos ez tényleg így van, ugyanakkor a tulajdonosok egy idő után beadják a derekukat, mert ugye felteszik az ingatlan.com-ra a remény képekkel, illetve a remény árral, majd ez a remény ez hétről hétre csökken, és hogyha pont az 5. héten kelnek úgy fel, hogy jó, most már rájöttem, hogy utálom, hogy az ingatlanosok hívnak, amúgy ügyfél nem nagyon hív, ha ügyfél hív, vasárnap délután hív, mikor én pont a párommal vagyok, a színházba is zaklattak, úgy látom, hogy nem én tudom eladni, és akkor mondjuk ez az 5. hét, és az 5. héten pont felhívja egy újonnan kezdő kollega, és neki adja oda. Szóval ez a hideghívás nagyon rossz, de sajnos még mindig működik, hát sajnos vagy nem sajnos, és van relevanciája, mert még az is tud segíteni akár egy ügyfélnek. Nyugat-Európában vagy Amerikában ez hogyan működik? A hideghívás az ritkább, de Nyugat-Európában vagy Amerikában nem nagyon tudsz eladni ingatlanos nélkül. Ugyanúgy, mint az ügyvédet bevonod, az ingatlanost is bevonod a
költségekbe, illetve úgy az egész folyamatba. Tehát nem azon gondolkozol, hogy te egyedül elad, hanem az, hogy melyik ingatlanoshoz fordulj, és hogy errefele tart a mi piacunk is. Hogy ne az legyen a kérdés, hogy szakembert bevonok-e, hanem hogy melyik szakembert. És meg lehet hallgatni 1, 2, 3, amelyik szimpatikus, oké, mi a stratégiája, megnézem, hogy melyik áll közelebb hozzám, inkább a cápa ingatlanos, aki jön, és azonnal, és menjünk, és csináljuk, vagy egy másik, aki egy kicsit ilyen lassabb, de kedvesebb, velem is, az ügyféllel is. Tehát, hogy mindenkinek megvan a tökéletes ingatlan közvetítője, és az ő helyzetéhez a legjobb ingatlan közvetítő, és én azt kívánom, hogy találják meg az ügyfelek, mert az ingatlan közvetítő bevonása az egy nagyon-nagyon okos döntés, illetve milliókat hozhat egy ingatlan, vagy egy ingatlan tulajdonosnak. 21 év alatt rengeteg sikered volt, mert biztos vagyok benne. Meséld el nekünk, amire a legbüszkébb vagy, ami legtöbbet kerestél, ahol legelégedettebb volt az ügyfél. Mesélj el nekünk egy ilyen sztorit. Volt egy ügyfelem, aki éppen vált. Amúgy nekem nagyon sokszor van, hogy ismerőseim az ügyfeleim, vagy barátaimból lesznek ügyfelek, vagy ügyfélből barátok, mert nem nagyon tudom meghúzni ezt a vonalat középen, hogy jó, akkor magázódjunk, és akkor, mert az emberek bevonnak a hétköznapjaikba, az életükbe, bemegyek a lakásukba, megosztják az életüket velem, tehát onnantól kezdve ez egy olyan bizalom, amit én azzal tudok meghálálni, hogy úgy csinálom nekik az egész folyamatot, mintha magamnak csinálnám. És egy olyan bizalom, ami miatt rögtön közel érzem magam hozzájuk. Na most az úriember elmesélte, hogy ezt a sorházat ő a saját kezével csinálta, és tudom, hogy tőlem is vette ráadásul a telket, tehát, hogy tudom, hogy mennyit szívott vele, hisz egy házi építés is járhat komoly hajhullással, és hogy végre megcsinálta, de ráment a házassága. És hogy a hölgy az távozott, és most ott van hölgy nélkül, de a hölgy kéri a felét, hisz házasságban voltak, így most ki kell fizesse a feleségét. És akkor ez a miért adja el kérdésre a választ, hát nem akarom eladni, de itt hagyott a feleségem, és kéri a felét. Hát így sokan jártak már, és elkezdtem keresni neki ugye érdeklődőt, volt olyan érdeklődő, aki majdnem, volt olyan, aki már le is foglalózta volna, és lecsúszott az utolsó pillanatban, valami történt, ezek sincsenek véletlenül, és jött a harmadik, és bejött, és kérdezem az érdeklődőtől, hogy így mi az élethelyzet, meg hasonlók, és mondja, hogy hát sajnos rossz lett a házassága, és van egy kis félretett pénze, egymásra találtak az eladó, a vevő megvette a sorházat, eladó boldog volt a pénzzel, volt a fele nála, a fele a volt feleségénél, a vevő beköltözött, eladó elhívta randizni, és azóta 12 éve együtt élnek. Úgyhogy az eladónak pénze is maradt, és új felesége is van. Ezt így kell csinálni. Ez nekem annyira tetszik ez a történet, de tudok több ilyet. Tehát van egy olyan lakás, amit már 7-szer eladtam. És mindig úgy van, hogy megveszi tőlem egy fiatal lány, ez a profilja a vevőnek, egy fiatal lány, bepasizik, eladja. És mindig nekem szólnak utána. Úgyhogy ez is például nagyon kedves, de olyan élettörténeteket őrzök, ami miatt imádom a szakmámat, és ami miatt érdemes tényleg mondjuk ingatlan közvetítőnek menni. Oké, amit mondtam, hogy szívvel, lélekkel műveled ezt a szakmát, bízom benne, hogy ez átjött most mindenkinek. Szóval nem is tudod másképp csinálni, nem, Gabi? Hát ezt szerintem lehet másképp csinálni, csak egy nem érdemes, meg nem fogsz hosszú távon ebből így jól megélni, hogyha nem szívvel, lélekkel csinálod, igen. Hosszú távon mi a célod? Soha nem voltak ilyen óriási nagy vágyaim, hogy én majd egy, nem tudom, 200 fős ingatlan irodát fogok vezetni, vagy én akarok lenni a legjobb, mert én azt gondolom, hogy nem is lehetek legjobb, hisz nincs valaki, aki sokkal jobb vagy.
én valakinek vagyok az ingatlanosa, és annak a legjobb, de hogy van olyan, akinek meg nem én vagyok a legjobb, hanem úgymond a célom az, hogy én ezt addig tudjam csinálni, ameddig, hogy ne kell mást csinálják, mert én ezt imádom, és én azt gondolom, hogy értékelik, meg tudok jól élni belőle, én nem szeretnék már, nem is gondolkodom másban, én ezt megtaláltam a hivatásomat, és én nagyon szerencsésnek érzem magam emiatt, és megígérem, hogy nem hideg hívok. Köszönöm szépen. Nagyon sok hallgató nevében. Vagy ha hideg hívsz, akkor a megfelelő pillanatban hív, jó? Tényleg szoktam, de nem hiszik el néha, hogy tényleg van rá ügyfelem, és hogy ez meg szomorú. Mit csinálsz akkor, amikor nem ingatlanokkal foglalkozol? Bevallom őszintén, hogy én egy nagy golfozó vagyok, én azt szoktam mondani, hogy 2 dologhoz értek, az ingatlanozáshoz, a golfhoz nem annyira, de pont annyira lelkesen állok ahhoz is. Nagyon szeretek a golfpályán tartózkodni. És gondolom ott is akár ügyfelekre is lesz olykor. Ez nagyon érdekes, mert nem azért kezdtem el a golfot, hogy ott ügyfeleket szerezzek, de nyilván ahol vagy, ott vannak az ügyfeleid. Tehát azelőtt, mielőtt golfoztam, egy másik edzőteremben jártam, akkor onnan voltak az ügyfeleim. Az most meg onnan is, meg a golfpályáról is. Tehát, hogy nekünk ingatlanosoknak annyira nagy szerencsénk van azzal, hogy mindenki lakik valahol. És aki lakik valahol, az előbb-utóbb az ügyfeled lehet, vagy az ő szomszédja, vagy az ő családtagja, de hogy nekünk az ügyfeleink körbevesznek minket. Most már elérkezünk a villámkérdésekhez. Előtte viszont még elárulom a kedves nézőknek, hallgatóknak, hogy egy szuper új programot készítettünk számotokra. Ugyanis az a célunk itt a Karizma Podcastben, hogy ne csak meghallgassd az epizódokat, hanem minél inkább kezdj el cselekedni, minél több mindent megvalósíts az egyes adásokból. És ehhez készítettünk egy egyedi online kurzust, amelyet a karizma.hu/cselekszem oldalon találsz meg. karizma.hu/cselekszem. Na, akkor vissza hozzád, Gabi. Villámkérdések, villámválaszok. Ha újra kezdenéd a karriered, akkor mi az, amit másképp csinálnál? Talán a jogot elvégezném mellé. Mi az a hiba, amit leggyakrabban el szoktál követni? Túlságosan bízom az ügyfeleimben. Mi volt a legjobb tanács, amit valaha kaptál? Hogy ne feszüljek rá így egy eladásra, hisz hogyha jól csinálom, amit csinálok, szívvel, lélekkel, akkor így is, úgy is elkerülhetetlen a siker. Mi volt a legrosszabb tanács, amit valaha kaptál? Hújaj, hát ilyeneket én azért nem fogadok meg nem annyira adnak nekem tanácsokat az emberek, úgyhogy ez most így nehéz. Nem vagyok nyitott szerintem a tanácsokra. Elég önfejű vagyok. Mi az, amiről sokan nem gondolnák, de számodra kihívást jelent? Talán néha az adminisztráció a számomra kihívás. Igen, néha így jobban szeretek csinálni, mint tervezni, vagy jobban szeretek csinálni, mint leadminisztrálni, vagy beregisztrálni, úgyhogy ez az. Mikor sírtál utoljára, és miért? Jó, ilyen kérdéseket kapok. Amúgy én egy filmen is el tudom sírni magam bármikor, sőt, van, mikor ügyfeltalálkozón is képes vagyok egy könycseppet ejteni, hogyha olyan a történet, és annyira rá tudok hangolódni az ügyfélre, hogy ez múlt héten történt egy eseménynél, amikor az egyik ügyfelem elmesélte, hogy most ezt nem akarok sírni, jó? Hanem hát a szülei elvesztését, és hogy ez tényleg erre nem lehet felkészülni. Mi az, amiben hiszel, és mások azt mondják rá, hogy Gabi, ez őrültség? Hát talán hiszek abban, hogy ha helyeden vagy hogyha azt sem, amit szeretsz, akkor abból előbb-utóbb így is úgy is eredmény lesz. Ebben tényleg hiszek, még akkor is, hogyha sokan azt mondják, hogy most ezzel foglalkozol, hát ez látszik, hogy ez nem fog pénzt hozni. Pedig de. Ha csak egy dolgot mondhatnál, akkor minek köszönheted a sikeredet? Hát szerintem az ambíciómnak. És végül, Gabi, hogy lehet veled kapcsolatba lépni, hogy lehet veled együtt működni? Ha valaki beírja nevemet a Google-be, hogy Movik Gabriela, nagyon-nagyon sok mindent fog találni, és ha szimpatikus vagyok, akkor 100 millió lakáshirdetésnél is megtalálja a telefonszámomat, vagy az oldalunkon, a www.ingatlancoach.hu-n. Gabi, köszönöm, hogy eljöttél hozzám. Nagyon köszönöm a meghívást, érdekes beszélgetés volt.
Bízom benne, hogy most már te is jobban fogsz tájékozódni az ingatlanok világában, és hogyha szeretnél meghallgatni egy másik Karizma Podcast epizódot, ami szintén nagyon tanulságos lesz, akkor mindössze annyit tegyél meg, hogy kattints ide, a képernyő jobb felső sarkába. Ide-ide, ez az.